Itt cipauzik már. Az mi volt? Mutasd csak. Hogy van az inventorim? Nem így. Ezt honnan szereztem? Lamar. Hey, you motherfucker. I'm giving you that bagger we boosted left. Na, adjad csak ide. A cuccos. De honnan van nekem fegyverem? Volt Franklinnek fegyvere? Felszedtem valamelyiktől az előző videóban? Na, a jó kis verda. Oké, use Doctrine. Igen, ezt már tudjuk. Le tudjuk cumizni magunkat közben. Jó. Menjünk, akkor csináljuk a Franklin-es küldetést. Megvan itt egy kérdőjel. Strangers and Freaks. Akkor vannak lehet ilyen melléküldetések is. Tudunk Michaelhez menni. Meg tudjuk a Franklin-es küldetés is állni. Jó, hát szerintem akkor csináljuk meg azt a küldetést, ami félbe maradt a múltkor. Én a mondó vagyok. Vagy micsoda? Azt mondja, hogy kicsit beszívott. Na jó, megpróbálunk vigyázni a kocsira. Fájna a szívem érte. Oké. Nem tudom, én úgy éreztem a múlt részben, hogy egy kicsikét elsiettem itt ott egy rész, és nem nagyon tudtam a sztorira figyelni. De hát ez a játék egy kicsikét nehéz abból a szempontból, hogy mindenre is figyelni. Mármint sztori szempontjából, pláne, hogy mindig vezetés közben dumálnak egy folytában, de megpróbálok most egy kicsikét jobban odafigyelni arra, mert hogyha az van, akkor én is jobban élvezem, és valószínűleg ti is. Mondom, nagyon szeretek odafigyelni a sztorikra játékokban. Aha, azt mondják, hogy sok esemény van San Andreasban. Osztja. Köszönöm. Tutoriálozgat. Na jó. Ne! Úgyis majd, hogyha valamelyik playerhez kerül, vagy valamelyik misszió végén megjavítódik, ahogy észrevettem a múlt részben. Hát most is az van, a jó tündér megsegít minket. A moci még mindig itt van? Vagy Franklin hagyta itt? Na jó. Akkor folytassuk a múlt küldetést. Nyomjad! I done done all that I could do. But you know how boys are. Wait a minute. Nagyon feszes az a ruci. We ain't even gone 5 yards yet. I know, I'm just asking. This is spirit. Ki van fáradva, mama? Azt mondja. So it's all the rage. We are women and we are free. Jaj. We are women. You are free. We are women. You are shouting. We are women. Damn. F, is that your auntie? Yeah, thank God I missed her crazy ass. She's spirit walking this shit now, man. That's just her attempts to... Hey, don't be talking shit about your auntie, man. She got it. I mean, she cool as a motherfucker, man. Melyik az enti, a feszes vagy a We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We lötyögős? can walk and talk at the same time, my nigga. Már nem emlékszem. Why the fuck we can't drive? Around the block with Chop, you need to walk with your fat ass. Yeah, okay, you tall, linky son of a bitch. Na jó. Akkor itt már egy pár dolgot tudunk. Come on, homie, we ain't got all day. Let's go. Itt van a furgon. What you got up? Kidnapping, fool. That clown D. That OG fool from Ballers. Dog, I told you, no more gang-banging retro vengeance bullshit. I'm trying to make some fucking paper. You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging. It just look like that. You gotta know the difference, man. Fuck, man, great. My aunt would be very happy, homie. She wants me dead anyway so she can get the fucking house. You driving? Persze. Franklin rendbe akarja szedni az életét, de Get in the van, Chop. Get in the van. Good dog. Lamar azt mondja, hogy van izgalmasabb módja is annak. We going up Vinewood Boulevard. Oké. Hey, I like your dog, homie.
Me and Chop got a lot in common. You're annoying ass. Man, I'm Azt carrying mondja, sok both közös of van your benne asses, meg a though. Look kutyában. what I set up. Ez komoly. Man, fuck this, man. I've been told he up in the alley. Hey, what's up, bro? Na igen. Little Laida's cousin? Yeah. Hát ott hagytuk abba, hogy I was just saying I was proud. azt hittük, hogy ezt meg kell ölni. Legalábbis én azt hittem. It gotta be like that. Aztán kiderült, hogy nem kell megölni. OG, so what? So the fuck what, nigga? It's a million OGs. Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack? Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo That's boo. disgusting. What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none. Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass to CGF. Ain't nobody sharing nothing. Man, shut the hell up, Fuck bitch. you, nigga. Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters insignia mask-wearing motherfuckers? Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something, Oh, nigga? shit. Bitch-ass nigga. Fuck you, nigga, I'm out of here. Fuck Come y'all, on, get that bitch. nigga. Come on, let's go. Hát még mindig legyűg az, hogy tudod úgy egy kerekűzni. In the van, we gotta go. Menj, fuss. Csak már érzi a vérszagot. Bike, man. We ain't gonna catch. Kutya. On gangster, we got this. It's gonna get bumpy, Chop. He leaving us behind, fool. Aha. Szóval nem kell előni. Ezt tudjuk. Persze, most gyere. That bitch back there, she a dime. I'm all over that. And she probably the same. Like I said, they flock. Flock your mind on this shit right here for a minute. You worse than Chop. Mit csinálsz? Miért? Hogy tudsz olyan gyorsan bekanyarodni? You got sloppy, homie. Where that laser sight shit at? Aha, kapszlukkal tudjuk a choose this mark, Franklinnek a I skilljét. don't know. It's an opportunity. Why not? Man, I don't know. We just chased it in a bit. I thought it might have been for a reason. 40,000, nigga. That's the reason. Aha. Next Szóval time jó we pénz, going jó after the pénz emeló. motherfucker in the car, alright? All these punk ass problems. Ó, elütött egy busz. Oh, shit. Damn. Így, szapacs. Fucked up. Man, take Chop. Go get that fool. Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up. Aha, gyere kutya. Chop, come on. Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop. Az hova tűnt? Hogy elfutott? Hát azért, hogyha engem egy busz elütne, akkor nem hiszem, hogy így futnék. Whoa. We just want to get Whoa, paid, indeed. man. Give it up. Kapd el, kapd el! That's a good dog. That's a good dog. Hát csak -1 elfut utána, ahogy látom. You crossed the line here. Az igen. We coming for you. At least I'm getting a workout. Aha, szóval a futás megnöveli a szaminánkat. Itt van, hát kapd már el! Get him, boy. Nincs meg a kutyának az aerodinamikája, és nem tud olyan gyorsan futni. Le van vágva a farka, vagy hogy is mondjam nektek. Na? Swishu Chop. Hát erre pont nem emlékeztem. Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him. You got the scent, homie? He in the train. Aha, megmutatta nekünk, hogy hol van. Hát nem ment annyira messze. Put him up. Halló? I'm gonna find you, motherfucker. Akkor nincs itt, azt Smell that mondja? motherfucker, boy? Nincs itt. Hey, Chop. That's Aha. not balling. Ott látszik, hogy el van halványulva. Ott. You a mean motherfucker. Vagy az csak a meleg? Let's go. Hát, nem. Érzi a szagát. Akkor azokban a vonatokban lesz. Jó. Where you at, Chop? Where you at? Vagonokba, vagy mik ezek. Halló. You got a whiff of him, Chop? Meg kellett volna nézni ezt is. Hát de ott szaglázta a dögöt. Hey, where you going, boy? Lay down, bitch. Nem lesz itt, mert ott szaglászott. No, man. That ain't what we after. Chop,
Azaz! You Csapnak better not összejött az fuck when I akció. get there, Chop. Shit, Chop. Ez komoly. Man, that's a dude, dog. Your little nasty ass ain't big as you. Az ugye decedúd, hát mint a kutyákat annyira érdekelni. Hát jó, én hagyok neketek egy kis privát szférát, de azért majd gyere. Damn, homie. Úgy, ügyes vagy. Láma büszke lehet rád. You giving it some, huh? Ad neki egy kicsit, mondjuk elég rendesen. Mondjuk ez a fiú elég jó tűr itten. Jó, hagyjuk már. Oh, respect for your enthusiasm. Így homie. már. Not the time, Chop. Ja, hogy We ezt gotta így go. le kellett volna vegyem róla. Sorry. Come on, you horny little Na, majd motherfucker. legközelebb You need boot camp or some shit. összejön neked valamit a szép fiú. Get the bad guy. Come on, Chop. Come on, boy. Ezt shop nélkül nem tudtam volna kinyitni? Your ass caught. Na, Scared of dogs, nigga? Oh shit! Screw that dog, man! Don't de hurt fussál my is nice utána. ass, Chop. Get his ass. csapunk egy kört. Get up, fuck you. Szép. Man, that bitch just fucking bit me, man! Shut the fuck up. Hey, man, get over here. Oh shit! What the fuck, man? I ain't got no beef with the CGF. Cause maybe we doing our own thing. What the fuck, man? Shit, hey, Lamar Davis, is that you, nigga? Nigga, shut the fuck up. Just get in. Yeah, that's you, nigga. Fucking idiot. Rájött, hogy ez a láma. Hey, man, what the fuck? Get this fucking dog away from me. Na, csop, ott van még egy fiú. Tied a pálya. Az nem tud elmenekülni onnan. Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog. We gonna stash this dude in my spot. Elvisszük lámához a csávót. Na, rossz irányba Going mentek. back to your crib? I've been there when you was in diapers. Shut up, man. You ain't recognize me. I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar. Really? Well, I guess that means we're gonna have to shoot your ass when we pick up our 40 stacks. You ain't gonna pick up shit. Fans gonna be on you before you can even move, nigga. Be quiet. I gotta make a call. We got to Ne war. kanyarodj már mindig oda, ahova én, ez olyan San Andreas szindróma. They gonna trace this shit in a second. We want 40,000. Pay me or pay the funeral director, motherfucker. What the fuck you done? You just gave them all Ki, hogyha those oda megyek, cash. akkor leáll a Now we gotta beszélgetés, let this 100%. motherfucker outta here. Na, di, Get szállj the ki. fuck out of here. And nigga, give me that damn phone. What the fuck? Fuck y'all. I'll be seeing y'all soon. The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass. Remember that, dog. The OGs don't hear about this. That's some OG. bullshit. Take me down the cut. Az valamilyen nagy fejes lehet. Man, what the fuck is wrong with you, nigga? I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone. All right, motherfucker. You the motherfucker. You better watch out for them ballers. They gonna be on you now. Them cops gonna be on your ass too. Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster. You know how I do. Az a két legjobb baráti kapcsolat, amikor No, the fuck you kidding me? szarrá égetik egymást. Oké, hát ez faszaküldi volt. Köszönöm. 4,5%. Jó. Csop. Oké. Rendi check. Akkor hova tovább? Kéne a tütőm, a verdám, az hál' Istennek itt van. És aztán elmegyünk Michaelhez megnézni, hogy mit tartogat számunkra. Aztán még ránézünk majd később a melléküldikre is. Látjuk, hogy mi van ott. Oké. Ilyen szép parkolás még a való életben se tudnék megcsinálni. Hol van?
Elvitte a feszes reggű. Lemerem fogadni. Hello! Unokocsim, asszony. Oh, if it was only that simple, sister. Remek festmények. Aha, van HP. Jó, hát akkor azért vagyunk GTA-ban, hogy törjünk be egy-két ablakot. Now I gotta work 2 jobs. Yeah, you right. Aha, azt ezt elhallgattatni. Magától fog. Hey girl! Aha, oké. Okay. Jó, akkor megyünk Michaelhez. Vigyázz csak! Na, ezt a kocsit nem sajnálom. Az az én kocsim? Nem az az én kocsim, de szívesen elvinném inkább azt, hogyha nem haraguztok meg. Ó, kis retro cica. Szia! Remélem nem haragszol meg, hogy kölcsön veszem. Hát ennek kilométer hiánya van annak az embernek. Biztos meg akarja, hogy meglegyen a 10 000 lépés egy nap. Fél kimenni az utcára. Megyen. Majd, hogyha a zsaruk meghallják ezt a bípelést, akkor tetszeni fog nekik. Erre kíváncsi vagyok. Mondom, a zsarúmechanikát annyira nem tudom. A legfaszább zsarúmechanika szerintem a Mafia 2-ben volt, azt imádtam. Sokszor, hogy gyorsra mentél, vagy neki mentél valakinek, még akkor is utána jöttek, és vagy letartóztattak, és megadtad magad, vagy mi az fizettél, vagy megbasztak. Hogy úgy... Mocit is elfogadnék. Közben kíváncsi vagyok, hogy ismerőse nekem... Hát az mondjuk igen, ott fent. Mármint, hogy ismerőse valamelyik helyszín. Így, hogy San Andreas annó szarra játszottuk. Yeah, man, it's cool. Shit's the best place for him anyway. Like it ain't nobody out there gunning for your black ass. Bullshit, nigga. Just take care of it, man, alright? Alright, I got you, dog. Közben villogott valami térképen, nem tudom, hogy az... Csak itt van Franklin South, Franklin Kenny Track. Nálam van csop. Eridj már. Man, that's dumb luck right there. Jöjj. Milyen szép kis cica. Az a tűzpiros verda. Na de igen, pont mondtam, hogy ott fent volt az a hely. Az ismerős volt a San Andreasból. Nem tudom már, hogy hol van. Aha. Az igen. Ez a coachja az asszonynak. Hey, you! Stop it! Na, rajta kapta végre őket? Hát igen. What the fuck is going Michael, on? calm down, It's persze. a misunderstanding. Misunderstanding. You bullshitting It me. wasn't like that. You in? Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this mother. El kell kapni. Kill him! Na go. You okay, homie? What happened? Guy bounced my wife is what happened. Which guy? The guy I'm paying to teach her tennis. A tennis coach. Na. Oh, that's fucked up, man. You rich dudes, homie. You know, back in the hood, man, we gotta watch out for the mailman, dog. Yeah. Mailman. Náluk a húdban a postás bácsira kellett figyelni. Vigyázni. Oké. Ne, persze már! Fucking stoner prick! Asshole! Fuck, man, I think we lost his ass. He lives somewhere up in the canyon. We'll find him. Aha. Valahol itt lakik, azt mondja.
Where'd that slimy little white fucker go? Ez nem az, amikor le kell szedni a házát? What's this track here? Jól emlékszem rá? He in one of these fucking houses. Mondom, még annó évekkel ezelőtt egy pár órát játszottam, egész amíg állakoltam Trevort. Az. Le kell szedni, le kell húzni. Ez pont jó, mert ezzel a kocsival vagyunk. Shit, Coach doing all right for himself. Ott van fenn. Hey, asshole! You ran off before we could settle our debts. Michael, fine. You got the wrong idea, man. He's about to have a real clear idea where I'm coming from. Na hát, csapassuk neki. There's a winch in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there. You finna pull his deck down? Hey, that prick pulled Uh-huh. my marriage down. Man, you really gonna be this Hát fucking igen. dramatic? Yeah, whatever. I told you I comped the session. Az meghúzza az asszonyt, mi lehúzzuk a házát. Freaking sessions, Szerintem bud. korrekt. I'm thinking you were working on more than just her backhand. Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's gotta get worse to get better. Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face! Bud, your negative energy is seriously bringing me down. Oh, I hope Hoppa. it is, bud. We hooked up, man. You come into my house, take my money, and nail my wife? Are you fucking kidding me? I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud. My bad. Seriously. How fucking mad? Nem érjük be egy bocsánatkérésre. May I please offer you my applause? You fucking motherfucker! Dude! And we'll see how you like when someone fucks with your shit. Well, hey. Wait! You got the wrong idea, pal! Whoa! Fuck! Na. Here we go! Let's see Aha. what happens. Hoppá. Nagyon jó szarul lehet megépítve ez a ház, és ennyi lehúzza. De hát ez Amerika, tudjuk, hogy ott minden kartonpapírból van felépítve. Man, I think that shit's coming down, man. Do it, man. Fucking do it. Ennyi! Oh, fuck. Fuck yeah. Yeah! Fuck, come on! Fuck, man. Fuck. Oh, we did it! Fuck his ass! Yeah, fuck him. But was we really trying to pull that dude house off the fucking hill? Hey, we were trying to teach him a fucking lesson. Now that's an expensive bitch-ass lesson, man. Maybe he'll keep it on the court and out of my wife. Yeah, he not taking no housewives back to that motherfucker. Na hát Morrasra tanítottuk a Hey, fiút. it's a service to the fucking community. Vissza Michael házához. Mr. DeSanta, what the hell? That's not my house! Nem, és az ő háza volt. Oh, bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach. I hit balls for a living. I was just hiding there. Give me a phone! You! Hát csak bujkáltott. That one! Green light! A csajnak a háza volt? Martin Madrazo, give you green light! Martin Matrazzo. Na ki az? Scared, lady. Just fucking terrible. Ah, már tudjuk, hogy ki az, azt hiszem. Hey, man, some mean-looking motherfucking essays right behind. Bizony, bizony. You kidding me? Jönnek a pöttyök a hátunknál. You do Piros something? pöttyök. I'll try, man. Try. Add már át Franklinnek. Az lehet, hogy kicsit jobban ért hozzá. Get rid of him. Ah, menet közben. Aha, ő meg. Lőd le. Még mindig adjuk a hediket. Csajci. Aha, reloading. Push the pedal, man. We gotta move. Ott még maradt egy. Got one. Többet is eltaláltam, nem csak egyet, de örülök, hogy optimista vagy. We got a book, man. Go. Oké, Think you menjünk. slipping, man. Okay. Visszafele akkor. Go back to my house and think about this. Wow. Shit. You did good. I mean, your Michael aim's all elismeri over the Franklin. place, but you were a help. Thanks. I guess. Hey, don't get defensive. Go to a shooting range. Work on your aim. You'll do fine. Oh,
fuck, man? Shit, you good? Jaj, volt könnyű rém, mert Franklin pont a lövésből volt szar, úgy emlékszem. Man, I'm cool, man. I mean, you, mentally. Aha, lehet növelni a I'm fucking excellent. lövéssel kapcsolatos cuccunkat a Hey, thanks for the shooting help out range-en. there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot. Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people. Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on. Oh shit, I think we're about to find out. Ez csak úgy bejössz? Do you know who I am? Apád nem mondta el, hogy ki vagy? Oh, you? I think so. Good. I know who you are. I know where you live. Who are you? I'm Franklin. License. Now, Frank, Szer, rakja? maybe help Mr. DeSanta here. Who am I? I think Martin Madrazo. Good boy. Now maybe give him a little of a background. Adósai vagyunk Mr. most? Madrazo. Mr. Madrazo is a legitimate businessman Üzletember. who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped. Tévesen vádolták meg ilyen mexikói Missing. cuccokkal. Now, Michael, got a question for you. Így. Did you pull an architectural, significant, modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills? I thought the owner was banging my wife. Well, that was a strange house for a tennis coach. I wasn't thinking straight. Clearly. Well, Natalia will need a hotel. Ezt nem is érdeklik, hogy lelőttük azt a 3 embert? One share. Sure. Good. And I'm guessing here that the rebuild will be somewhere in the 2.5 million range. Az igen. Of course. Great. That's nice. Come on, man. Damn, you alright? Never better. So what now? Looks like I'm gonna have to postpone my retirement. Fuck. Oh man, I'm mortgaged up to my eyeballs. Look, I only know one way to make money. Nincs annyi pénze. I'm gonna have to give an old friend a call. Lester. Azt hittem Trevor. I think he's in town somewhere. I'm gonna have to track him down. Just give me a little alone time, alright? Alright, dog. Peace. Azt hittem most lesz állapolva Trevor. Már is canceling. Az igen, miket mutat itt. Szuper. Akkor lehet ilyen extrákat csinálni. Is this still Oda the figyelni number for ezekre. Lester Crest? Who's asking? Who's asking? Who's asking? You're awful cagey. Even for a dead man. Buszla. Michael. Ooh, you don't sound good, buddy. Lester halottnak Tactful and hitte? charming Michael? even in death. Come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Marietta Heights. Whoa, wait. Hey, how do you... Hello? Aha, Lester tudja, hogy hol lakunk. You fucker. Jó, hát el kell menni hozzá. Oké. Tudok magammal is missziót csinálni, meg Lesterrel is. Hát menjünk Lesterrel, hogyha már benne vagyunk ebben. Merre vagy? Hogy kell kizoomolni? Tehát nem így. Aha, ki vagyok maxolva. Jó. Nice. Na, akkor most el kell menni Lesterhöz, mert ő tudja, hogy kell jó pénzt csinálni. Doc, hey. Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc. You know that. Walk-ins are more expensive, but I'm always happy to accommodate. Sure, you'll accommodate me as long Mit as I got csinálsz? money in Mit my csinál? De pocket, persze right? már. Hey, I'm in a bad way, Doc. I might come by soon. Meg tudjuk látogatni doktort. A fasz Amanda. Aha. Lehet hobbizni. Amanda újra teniszezni akar. Nem tudom, hogy érzünk azzal kapcsolatban. Hol ott lakik. Oké. Aha. Mi a helyzet, Csajci? Mondjad. Lássuk mi ez. Az RDR 2-ből tudom, hogy ezek ilyen ambusok szoktak lenni. Pláne ezeknél a házaknál. Aha, persze, persze. Na. Vele az időt tudjuk lelassítani? Aha. Jó, hát akkor kiraboljuk. Hát igen, az RDR 2-ből már megtanultuk, hogy ezek a dolgok leginkább ambusok szoktak lenni. Itt még jönnek egy páran, ki tudjuk fosztani legalább őket is. Jó kis dead eye van itt is. Persze már! Jönnek a zsernyákok. Nagyon jönnek a zsernyákok. Nem, majd de Lester az pont itt lakik, csak nem tudom, hogy a zsaruk merre fognak jönni. De kaptam legalább egy shotgunt is. Jajjaj. Oké, ezt kivárjuk. Nem várjuk ki, mert itt vannak. Menjünk hegyet mászni inkább. Nagyon itt vannak, nagyon jönnek. Ez egy csillag is eléggé nehéz. Menj, ugorj már! Elkapnak! Meglátnak! Kurva életben. Kurva életben, menj már! Futi! Ez mennyire jó? Aha, kérlek. Nagyon szépen kérlek. Kicsit gyorsabban felejtsetek el. Hogy? Nem láttok. Meg nincs itt az ideje ünnepelni. Úgyhogy szerintem... Jó. Na hát, itt is eléggé demens zsaruk vannak. Mondjuk, hogyha az első csillag, egy csillag ilyen sokáig tart, akkor nem tudom elképzelni, hogy a többi meddig tartott. Aha, hát Martin már kicsit türelmetlen. Legközelebb egy kicsikét jobban fogjuk kapni tőle, megrektel. Tetszik, hogy fel van építve amúgy a város. Ajjaj.
Fuck you, Lester. You gonna let me in or what? Give me a minute. Nem tudom, hogy honnan tudtuk, hogy ez a háza, mert csak azt mondta meg, hogy hol van, de én hiszek neki. Oké. I was wondering when you'd show up. Aha. I was dead. Praise be. Guess you weren't very dead. Az egy Halo karakter? Vagy Doom? Need my help. How do Én you hülye know? vagyok. Because you came here. Why else would you? I haven't been a good friend for you, Lester. I know that. And you're gonna make it up to me by doing whatever I ask. Szóval ismerjük őt valahonnan. I need something done, you need to know something, so why not help each other? I gotta make some dough. Az Illuminati a háttérben. I guess. Mindig is sejtettem, hogy egy ilyen fószer áll a háttérben. I know you never mentioned my name. I know I'm not on any lists anywhere. I know you never betrayed me. As for you, you gotta figure that I never told anyone. That instead of gently decomposing in North Yankton, you're angrily decomposing in Los Santos with a shrink and a wife who don't love you no more. Yeah, well, since you put it like Hey, that. shut up a minute. I'm getting an iFind alert. That little college boy sack of shit, phony fuck. Who? Jay Norris? Yes, that fuck is a lying bastard. I've read his fucking emails. He's a fucking cheat. I heard him say that he saved America. What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Nagyon konteós a bácsi. Time, you lying turd. The hell are you talking about? You are about to get that white collar gig that you always dreamed of, Mikey. Here, take this fashionably retro weird for a 45-year-old man, but I cannot let go of the 1980s bag, and dress yourself up like a billionaire math genius with low-level Asperger's. You better be ready for the minor glitch of your repulsive pseudo-messianic life. Okay, Lester. Get out of here! Call me when you're ready. We are about to put the Darwinism back in social Darwinism, and brother, it is gonna be fun. You fucking kidding me? I'm a bank robber, not a web designer. So we'll go robbing soon. I'll find something. Just like the old days. Oké, hát nézzem már meg ezt. Ez hülye vagyok, vagy ez nem a Doomból van? Please excuse me. I've got something shameful to do. Életemben csak az első két Doomot játszottam, a többit nem. De még én is tudom, hogy az, szerintem. Was there something else? Nem, megyek. Tetszik a kérója. Oké. Szóval Michaelnek a special skillje, az, hogy lelassítja az időt. Tesó, nem mennék annak a hátánál, láttam a végső állomás 2-t. Watch the fuck out, will ya? Oké. Suburban. Át kell öltözni? Ah, excuse me.
Na, divatos itt játszunk megint. Aha. Thinking I need something, I don't know, geeky. Na, akkor még egy órát itt töltünk. Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad. I didn't lose my job. Of course. Got too old, got outsourced. Same thing happened to my dad. Now you gotta fit in with a different generation. Hmm? What about a vest and some cargo shorts? All right. Oh. Hogy van kevesebb pénze, mint Franklinnek? Legszívesebben a barnát. Az nem néz ki annyira rosszul, mint a többi. Oké. Yup, that's as youthful as you're gonna get. Hallgass már! Úristen! Ó, Jézus Mária! Jesszusom! Jó, hát akkor őt is félreöltözhetjük, mint a Franklint. Dignity aside, I think that might just work. Good luck at the interview. Goodbye. Szarrá volt minket a kis Csajci. Elvel dudálunk. Michael? I'm all dressed up. Now, you want to run me through this thing? The prototype is somewhere in the Life Invader office. Find it and fit it with the device in your bag. They just gonna let me in? Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled. Fine. Ajajajajaj. Szépség. Bocs. Ez muszáj volt. Köszi. Life Invader. Oké, akkor most itt kell csöveljünk egy kicsit, amíg be nem enged valaki. Hey. Oh, great. PM's pushing for more functionality. But we are maxed. I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully priced update a year later. Oh, you know, it's... Michael, mit tenni, mint a... Értene hozzá. Igen, szerintem már mindenki volt már ebben a szituációban. Pláne a szomszéd öreg nénikkel. My union allocated smoke breaks about up, so... Wait a minute. Do I know you? Yeah, I think so. IT temp, right? Yeah. You know, you gotta do something for me. You gotta put it in a ticket. No. I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean. Persze, tudom, hogy mit értesz. Akkor meg kell tennünk érte valamit. I'm totally becoming a tech evangelist when the big boys vest. Maybe not even tech. I'll evangelize anything. Hi. Oh, hi. Chill out on the beanbag. Marcus will be right out. Oh, I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back. Mind öregszünk, faszi. Here you go. If you guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem. Ezt mit kell csinálni? You've been at it on this PC. Got any antivirus software? I think so. Behind this junk on the left. Clicked an NSFW link, bro. Bit me on the ass. Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups. A fiának is ugyanez a hibája van. A PC-nek. Hoppá. Vajon hogy szerezte őket? Azért ne x-eljük ki mindegyiket ilyen gyorsan. Én is ezt mondom. Wow. Your job is actually kind of stressful too, ain't it? We'll get there. Én is azt mondanám. Oké,
Kell egy antivírus. I need to write some product, Brohim. I'm feeling the itch. Scanning. Aha. Annó, ha ezek az antivírusok ilyen hatékonyan működtek volna. Persze. That should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for Ez work from áttérkép. now on? Hey, Jesszusom. prototype in the demo room? When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow. Yes, they are. You should Hallottál már az auráról? Olvashatnál róla. Oké. Akkor most a saját dolgunk következik. Nice. Megbütyöltük a telefont. When we go mobile, we'll be able to track Making all history, their movements. dude. We'll Hey, know and we everything. couldn't do it without That's the so little cool. guys. Bye. Sziasztok! Micsoda motivációs idézetek a falon. Sit. Foot bag, dig fast. Ow! Come on, you're gonna have to learn the foot bag if you want to get a job here, okay? Follow me. Okay. Oh. How's your air guitar? Ez a felvételi a melóra? All right, follow me. Okay. Az komoly. A-hole drank my effing hemp milk. There was a totally non-passive-aggressive note on it. If I drown in mucus, it's your fault, you illiterate effing C's. Imádom, hogy mindig történik valami a háttérben. Mondom, a Rockstar ezt kifejezetten nagyon jól meg tudta csinálni a többi játékban is. Aha, köszi. Hát csak ide. Nem az kell. A néninek a kocsia kell inkább. Sorry. Megyen. Hey, Michael, hold on. Domed! I domed ya! Lester, the thing's Mit in the játszik? prototype. I'm going home to watch the keynote. Teabag time, my friend! Lester, did you hear me? Teabag Are you time. playing that game? Yeah, sorry, the phone is rigged. And what's your problem? You don't like shooters? They're all the same. Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood. Classic Vinewood ended 30 years ago. Michael szeret Now it's just filmezni. superheroes, romantic comedies, and remakes, none of which interest me. Hey, I believe this country can still make interesting movies. There's no better way to define American life than a 2-hour plot in which the hero looks good and defeats evil. Whatever you say, enjoy yesterday. Anyway, just call the És device leírta after Hollywoodot. he's unveiled it, and then we'll talk. Oh my god, you guys are so Szia! lame. No, I'm watching Fame or Shame. Bucket tits. Give it up. A franc. A jánya? Ajajaj. From the Vinewood Bowl. Who will win it all? Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Jay Norris to the stage. És most valami balfasságot fog mutatni vajon a képernyőn? Hey, this company has come Nem fel a kell long hívni. way since we started it in my parents' pool house in East Caraway. Today, you're about to witness a new phase. Full-on, weapons-grade, red alert, world domination. We have put 1 billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process. And we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only 14.4 years. That's not just impressive, it's revolutionary. Jézusom.
Gyerekeket vettek fel erre a munkára. Today, right here, we're about to make the next step. Prepare to witness the future. Mutassak még egyszer az én volumot? The Life Invader mobile device. Aha. Yes, we've invented Na, something fel no kell one hívni. else has ever thought of. A small, personal, computerized device. Now you're going to be able to stay docked 24/7. On the bus, you can dock. On the subway, stay docked. You can be docked in at home, and at the same time, you're docking with some kids at the public pool. Oké. Akkor már értem. We went to the guys at Fruit Computers, and we told them we wanted to make our hardware as compatible as possible. But you know what? They're not interested in sharing their technology. So we went and made it compatible. Boo! Now you can dock your Life Invader to an iFruit phone or any other device. And it'll take all the data off it and reformat it into Life Invader friendly information. At around this point in my presentation, there was meant to be a call from my product team to introduce the device. But we're experiencing some technical Aha, és akkor most kell felhívni. I hate to keep you waiting any longer, but trust me, it's worth it. And don't worry, I will fire several people for this. Mi van? Michael féltődött. Az hogy a faszomba kellett volna? The Life Invader mobile device. Yes, we've invented Aha. something no one else has ever thought of. Oké. Small, personal, Kontakt. computerized device. Now you're going to be able to stay Jay Norris, őt kell felhívni, igaz? Aha. on the bus. You can dock. On the subway, stay docked. You can be docked in at home, and at the same time, you're docking with some kids at the public pool. We went to the guys. Oh, hold on a second. I think someone's Okay. trying to dock with me. Hello? Basszus! Oh, Jesus! Azt a kurva. Hát arra nem számítottam. Ezt így élőben megmutatták. Ezért szokott lenni egy jó pár másodperces delay az élő adásoknál, hogyha egy ilyen történne, de hát van ilyen. Mission Pest. Na végre, ruhát tudunk változtatni, menjünk ebből a boomer ruhából. Lester, that was heavy. You watching the news? I don't have to. I'm watching the markets. I'll be trading pure alpha till close. All right. Hey, about that other thing. You know, the score. Oh, yeah, absolutely. Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse off the LS freeway. Oh, and I'm about to email you a link for the exchange. You can put in some trades of your own. I'm trying to stay off the day trading. But maybe I'll take a look. Ja, akkor most Lester fog segíteni nekünk. Azt mondta, hogy vegyünk fel egy jó kis rucit. Ez a fiúnknak a szobája, hogyha jól emlékszem. Na lássuk, hol rejti a Pornes magazinokat. Na vajon mi megy a tévébe? Aha, inkább nem. Merjek belenézni? Merek. Oké. Nincs semmi. Na rendi, csak ma csak ennyire futotta az időnkből. A következő videókat hosszabbra tervezem csinálni, ma viszont tényleg csak ennyire futotta. Innen fogjuk folytatni. Addig is. Ciao, ciao.